Századó. Századó. Itt a századó. Üzeneteket kaptunk, és olvasunk is be, hiszen úgy teljes ez a műsor, hogyha a hallgatóság ellentétben a 100 évvel ezelőtti állapotokkal most itt van velünk, és figyel minket. Méghozzá kollégától kaptunk üzenetet. Így van, Herceg Zsolti üzenetét kell, hogy tolmácsoljam, mert nem tudott a YouTube-ra bejelentkezni. Következőket üzente. Van az a mondás, hogy az emberek az újságot olvassák, a tévét nézik, a rádiót szeretik. Én ezt éreztem, amikor 30 éve diákként először mikrofon mögé ültem egy helyi rádióban. Az egy varázs, hogy beszélek, és azt mindenhol hallják. Engem a szórakoztatás is vonzott, csináltam is mindenféle műsort, de nekem az volt az utam, hogy a rádiózás is újságírás, ezért rádiósként akartam újságíró lenni, tájékoztatást adni az embereknek, gyorsan, pontosan. A mai napig minden pillanatát imádom. Például ugyanúgy szeretek vágni, mint 30 éve, pedig naponta 8 órát vágok. Élőben bejelentkezni, igazi rádióriportot összerakni, kollégákkal körkapcsolásban egyszerre 10 helyről élőzni, ott lenni, ahol a történelem zajlik, okos emberekkel érdekes beszélgetéseket készíteni, csupa lángoló élvezet. A rádiósok önállóak, vagányak és természetesek. Nekem ez az újságíró szakma csúcsa. És a rádió átalakul, de elpusztíthatatlan. Gratulálok a műsorhoz. Zsolti, nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Én azt hiszem, hogy aki a mai napig is rádiózik, annak mindenkinek hálásak lehetünk, hiszen egy 100 éves hagyományt visz tovább gyakorlatilag, és remélhetőleg tényleg minél tovább tudjuk ezt a szép hagyományt, ha úgy tetszik, továbbvinni, hogy itt az éterben szólhatunk. Na de milyen jövője van a rádiónak? Van-e? Igen, most én átadnám a szót Balogh Péter kollégának. Hogy mondjam el, hogy nincs? Kedves nézők, hallgatók, csak hogy értsék, hogy miért történik az, hogy én állandóan lebalogpetizem a Balogh Péter urat, ugyanis most már hivatalosan is Balogh Péter a Petinek a neve, nemrégiben kapott új személyigazolványt, úgyhogy légy szíves, nézzétek el nekem, hogyha még néha rosszul mondom. És a mai napon meghozta a postás a tajkártyámat és az adóigazolványomat is. Így van, úgyhogy most már nagyon hivatalosan is Balogh Péter vagy. Majd az adás után azért mutatkozzatok be egymásnak, hogy biztos megtanulja a Dani a nevedet. Azért adom Petinek a szót, ugyanis ő hozta fel azt az ötletet, hogy ebben a műsorban egy kicsit vitatkozzunk a rádió jövőjéről, vagy ütköztessük a véleményünket arról, hogy merre fog menni tovább ez a szakma, úgyhogy itt benne ülünk. Peti? Igen, én egy kettősségben vagyok ezzel kapcsolatban, mert ugye én is rádiósnak vallom magam. Rádióztam több rádióban is, és ez az a dolog, az egyik dolog, amit a legjobban szeretek csinálni, és én is érzem ezt a stenket, meg ezt a szenvedélyt. Ugyanakkor mégis én egy kicsit pesszimista vagyok. Tehát nagyon sok interjút hallgattunk a mai napon, mindenki elmondta, hogy rádiózás van és lesz, és hogy örök és elpusztíthatatlan. Mag csak átalakul egy picit, de hogy az marad. Én ezt az átalakulást egy kicsit erősebbnek tartom, és megmondom őszintén, hogy én ezt a 100 éves évfordulót egy kicsit egy korszak lezárásának érzem. Tehát egy nagyon klassz és izgalmas 100 év, de nem tudom, hogy fogjuk-e, vagy hát mi már nem fogunk élni, de nem tudom, hogy fogják-e a 200. évfordulóját ünnepelni, ugyanis a lineáris műsorszolgáltatóknak egyre kevesebb relevanciája van. A tévének már szinte egyáltalán nincsen. Nézem a nézettségi adatokat minden héten, hogy már a legnézettebb műsornál a pezsgőt bontanak a TV2-nél, hogyha a Starban Start 700 000-en megnézik, miközben még régebben, 15 évvel ezelőtt egy ilyen show műsort, azt több mint 3 millióan néztek. Na jó, de azért 700 000 ember is eléggé sok. Tehát sok. Most képzeld el, hogy a stúdióban... Másrészt ne hasonlítsunk össze egy 20 évvel ezelőtti műsort egy mostani műsorral. Jó, de akkor kanyarodjunk rá a rádióra, mert most ezt megemlítettem, mint példa, most a Csillag születik, az egy dolog. Nem volt ez rossz példa, amit megemlítettél. És picit visszakapcsolok arra, amiről már itt néhány megszólalással ezelőtt is beszéltem. A tartalom, a mögöttes tartalom, a mondani való. Ebből a szempontból nézd meg egy mostani csillagszületiket, meg mondjuk egy ki mit tudott 1960 akárhányból. Régen minden jobb volt, tudjuk. Nem a régen.
Tulajdonképpen lehetett volna az most is, hogyha most egymás mellé vagy egymás után leraknák azt a műsort, vagy ezt a két műsort állítanák párhuzamosan egymással két tévéadó, akkor szerintem nem lenne kérdés az eredmény, függetlenül attól, hogy persze annak az 1960 akárhányas műsornak a formája az nem felel meg egy mai televízió. Abban nincs vita köztünk egyébként, hogy az, aki mit tud, az magasabb színvonalat és értéket képvisel. Tehát, hogy én mondjuk érték kérdésben szerintem ugyanazt vallom, mint ti, tehát abban abszolút egyetértés van közöttünk, inkább talán a jövőre való kitekintés az, amit ti optimistában láttok, mert hogy nyilván elfogultak vagytok, hát benne vagyunk, ez a mi kis szerelmünk, szenvedélyünk, amit most is csinálunk, én is nagyon élvezem, meg imádom ezt az egészet, viszont úgy érzem, mivel én már évek óta nem ti viszont benne vagytok, egy kicsit úgy jobban kívülről látom, és félelmetes, exponenciálisan változik az, hogy itt van a telefon a zsebünkben, és bármit, bármikor nézhetünk, hallgathatunk, és egyre kevesebb figyelem irányul a lineáris műsorfogyasztásra. Tehát ma már emberek nem is csinálnak olyat, hogy tudják, hogy egy műsor most megy, és akkor ezért bekapcsolom. Tehát mikor gyerekkoromban kint voltunk az udvaron, és 7-kor bementünk, mert tudtuk, hogy kezdődik a Legyen Ön is milliómos a Vágó Istvánnal, és azt minden nap néztük. Ma már ilyen nincs. És amúgy a rádiózás meg fog maradni még egy darabig, tehát nem azt mondom, hogy most itt pár éven belül megszűnik, de inkább érzem már ezt egy nosztalgiának, tehát hogy már semmiképpen sem az a szerepe a rádiónak ma, mint 20 évvel ezelőtt volt. Tehát ami mondjuk 20 évvel ezelőtt amit a rádió adott az embereknek, azt szerintem az én generációmnak, azt inkább már a Partizán adja meg a Telex After, meg ezek az online ilyen podcast műsorok, amit képpel együtt közvetítenek, és sajnos azt látjuk, hogy már a podcast is átalakult úgy, hogy már muszáj képpel, hát mi is most végül is ezt csináljuk, hogy látni is kell, és hogy úgy gondolom, hogy az a funkció, meg az a tájékoztatás, meg az, hogy vitaműsorokat, beszélgetéseket, interjúkat hallgatni, az abszolút átköltözött most már a YouTube-ra. És hogy mi ma a rádió, szerintem egy kedves kis nosztalgia dolog, hogy amikor beülök az autóba, és ez az 5 perc, amíg a vasútállomásra elmegyek vele, addig hallgatom, ami éppen megy benne. Én az előbb annyit akartam elmondani, hogy ugye itt mondtad, hogy egyre kevesebben néznek tévét is, meg hallgatnak rádiót, és ugye itt elhangzott korábban az egyik beszélgetésben, hogy 30-40 évvel ezelőtt a Kossuth Rádiónak volt 3 millió hallgatója, és a Petőfi Rádiónak meg 1,5 millió. Most már azért ilyen 100 000-es, inkább 10 000-es nagyságrendekben beszélünk hallgatottságról, viszont én nem annyira a számok oldaláról fognám ezt meg, mert most képzeld el azt, hogy bejönne ide, vagy megpróbálna ide 10 000 ember bejönni. Az baromi sok. Tehát, hogy 10 000 embernek szólni a mai napig, szerintem az óriási az dolog, sok, és edukálni őket, szórakoztatni őket. Én úgy gondolom, hogyha persze nem túl romantizálva a dolgot, mert nyilván van azért ennek egy kereskedelmi vonulata is, hogy megérős legyen, nyilván pénzből él az ember, de szerintem amíg legalább nullára kijön az ember, és legalább egy maroknyi ember van, akit lehet ezzel szórakoztatni, én szerintem addig igenis van ennek relevanciája. Hát, de nem ugyanaz, tehát nem tudom nem mérlegre tenni, érted? Tehát van relevanciája, igen, de a töredéke annak, mint 15-20 évvel ezelőtt. Annyit tennék csak hozzá vagy így elképzelésként, amin talán érdemes elgondolkodni egy picit, hogy jövünk ezzel, hogy változtak a számok, sokkal kevesebb lett. Viszont azt nézzük meg, hogy a piac mekkora lett ahhoz képest. Akár csak a kábel televízióknál hány fajta csatorna van, még a 20 évvel ezelőtti állapotokhoz képest is. A másik meg, hogy az egy nagyon érdekes dolog, hogy nagyon sok mindennek a formátuma az átvihető a jelenkorba. Ugye Szajli Józseffel, amikor beszélgetett a Bence, akkor mondta ezt a 99-es interjú példát, hogy akkor azt mondta, hogy majd a kereskedelmi rádiók egy kicsit vagy egy kicsit majd visszaesik a hallgatottságuk, és az embereknek szükségük lesz a közszolgálatnak bizonyos formátumaira. Így is lett, ugye itt van a podcast, ami abszolút gyakorlatilag egy interjú lehet, egy riport lehet, akármi. Nézzük meg a tévénél is ugyanez a helyzet. A Partizán gyakorlatilag egy talk show, egy
közszolgálati talk show, sőt egy egész tévécsatorna, hiszen rengetegféle műsor van. Így van. Ami viszont nagyon érdekes, hogy ez a liner DJ-zős, zenés, rádiós formátum, ez azért egészen nehezen tud néha beilleszkedni manapság, hiszen aki podcastet akar hallgatni, az nem mindig akar zenét hallgatni. Sőt, egészen sok ismerősen mondta, hogy egyáltalán nem szeretne zenét hallgatni, mert akkor ő podcastet hallgat. És ez egy nagyon furcsa egyveleg, amit a rádió létrehoz, hogy ez nem egy podcasttel kiváltható dolog, hanem ez egy ilyen érdekes kettős dolog. Így a dombnak az a nagyon vékony teteje, amin egyensúlyozni tudunk. Egy nagyon jó kettős dolog, és csak pont ez az, ami szerintem kihaló félben van. És nagyon érdekes, nagyon jó, hogy behoztad ezt a szempontot, mert amúgy igaza volt a Szalli Jóskának, és ezt jól megjósolta, hogy régebben mondjuk az ezredforduló előtt a közszolgálatiságra sokkal nagyobb igény volt, aztán bejöttek a kereskedelmi csatornák, és akkor a népnek az ízlését, azt a közízlést azt eléggé lesüllyesztették, és tényleg a 2000-es évek elején a rádióhoz is szerintem a többség úgy viszonyult, hogy csak zene, tehát hogy ki akar pofázást hallgatni, hogy csak igazi mai sláger, csak kimondtam. És most meg úgy látom, hogy az én generációm az meg visszatért ahhoz, hogy már inkább informális tartalmat akarnak hallgatni, csak igen, a zene meg a szöveg így teljesen külön vált, mert tényleg az, hogy hallgatunk Partizánt, és hallgatunk Spotify-t. És ritka az, hogy így bekapcsoljuk a rádiót, a zenét akarunk hallgatni. Még egy szempontot behozok, megszűnik az MTV Európában december 31-ével. Igen, na ez egy azért érdekes ezzel kérdés. is egy korszak lezárul. Olyan szinten zárul le egy korszak, hogy ez egy majdnem egy párhuzamosan futó játék volt, ez a tévébe visszük a zenét dolog. Alapvetően a videóklipek kezdtek el eltűnni, hiszen már a zene fogyasztásához nem alapvető, hogy bekapcsoljuk a tévét, és onnan is ismerünk meg új zenéket. Igen, nyilvánvalóan ennek a formális része az egy nagyon fájdalmas pont, viszont én ebben a helyzetben jobban megértem a dolgot. Tehát tévézni az autóban, ha csak nem valami nagyon felszerelt autód van, és te vagy a miniszterelnök, és hátul ülsz, és nem kell neked vezetni, akkor nem nagyon szoktál tévézni az autóban. Igen, és akkor is kult szó, hogy hátul ülsz, tehát hogyha vezetsz, akkor semmilyen esetben sem. Igen, és a rádiónak azért működhet szerintem ez a hibrid, ugyanis kapsz zenét vezetés közben, nem akarsz túlságosan koncentrálni valami olyanra, ami megzavarhat, ugye ez a háttérrádiózás, innen indult ez az egész dolog, hogy valami mellé hallgatod, kapsz zenét. Ha valamilyen információra pedig mégis szükséged lenne, például szóljanak hozzád egy hosszú úton hazafele, akkor a Spotify playlistet például soha nem fogja azt mondani, hogy szia, legyen szép napod, ellentétben egy műsorvezetővel. Ahogy a Spotify playlisted azt sem fogja neked mondani, hogy egyébként itt ne forduljál balra, mert a 89-es úton baleset történt Taktaharkánynál. Most őszintén egyrészt van arra igénye az embereknek, hogy szóljon valaki hozzájuk? Miért ne lenne? Szerintem van. A másik Biztos, meg hogy hogy bemondunk ilyeneket, hogy baleset, meg stb. Ezt én ma már ilyen időkitöltőnek érzem, mert egyébként meg rohadtul mindenki a Waze-t, meg a Google Maps-et nézi a telefonján. Nálunk azért volt olyan, aki azonnal visszajelzett egy dologgal kapcsolatban, nem is egyszer. Bocsánat, aki nem tudná, esetleg én helyi rádiós vagyok, itt Székesfehérváron a Vörösmarty Rádiónál dolgozok. Nálunk például abszolút oda szoktak figyelni a hallgatók arra, hogyha valamilyen közlekedési esemény történik. Jön egyből a visszajelzés, hogy tényleg ott van-e, illetve próbálnak odafigyelni rá, hiszen a Waze-nél megvan az extra mozdulatod, és erről ma már volt szó, hogyha valami, tehát az emberek lusták, hogyha neked le kell nézni, belepörgetni a térképbe, hogy itt most ez van, meg az van, akkor az annyira nem egyszerű. Mint amikor a rádióban mondjuk valaki betelefonál, és azonnal be tudod kapcsolni. Nyilván, és akkor itt jogos lenne a felvetés, hogy ma már mi élő a rádióban, meg kikapcsol be azonnal vonalból valakit. Hát például mi helyi rádiósok szoktunk ilyesmit csinálni. Meg egyébként ott van az a szűk keresztmetszet, hogy teszem azt, munkahelyen is szól ugyanaz a rádió, amit aztán majd a kocsiban is hallgatsz, miközben hazafele mész. És tegyük fel, éppen a kabátodat húzott fel, és akkor hallod, hogy ja, amúgy arra az útra ne kanyarodjál, akkor már amíg te mondjuk leérsz a munkahelyedről az autóba, akkor át tudod gondolni, hogy akkor a másik irányba menjél. Tehát én szerintem ennek is kifejezetten nagy haszna van, hogy már akkor egy útvonaltervezést lefuttatsz így a fejedbe, hogy merre nem menjél. Sőt, éltünk is ilyet meg, pont a Kovács Bencével lementünk a Balatonra,
és valamilyen, nem is tudom milyen, valami nagyon fura vasúti dolog történt. Valami sínek eltörtek, azt hiszem, de valamilyen nagyon nem mindennapi dolog. Lementünk fürödni. Telefont nem vittünk a zsebbe, viszont elmentünk a büféhez. Ázott ruhába nyilván nem tettük bele a telefont, üvöltött a rádió, és egyszer csak megszólalt a közlekedésszignál, és mondták, hogy tört a sín, úgyhogy mi is úgy terveztünk, hogy akkor vagy nagyon gyorsan megyünk haza vonattal, vagy nem megyünk haza vonattal. Akkor is milyen hasznos volt. Egy-két dolog persze van ilyen, de az a baj, ezt az egy-két alkalmat én azért emelném ki, mert ezek tényleg olyanok, hogy ha akkor nem lett volna, akkor mennyivel rosszabb helyzetbe lettünk volna. Tehát, hogy még ha kevésszer is van az embernek szüksége rá, akkor abban a kevés alkalomban nagyon nagy szüksége van rá. Nem kell 1968-nak lennie, hogy gyakorlatilag a rádióra a fülünket tapasztva hallgatjuk, hogy mi történik. Nem. Ezt Hát nem is alá is írom, hogy ennyi funkciója már nincsen, mint mondjuk 40-50 évvel ezelőtt. Ettől függetlenül viszont nagyon hiányozna, hogyha nem lenne funkcionálisan is, nem csak szellemi, vagy hát nem csak eszmei értéke miatt. Egyébként nem beszélve az egésznek a technikai oldaláról, tehát azt azért látjuk az utóbbi idők eseményeiből, hogy például egy hatékonyabb kibertámadás, vagy egy hálózati probléma, az be tudja dönteni a teljes netes elérést. Vagy valami természeti. És akkor, jó, vagy természeti katasztrófa. Igen. Ez egy nagyon disztópikus. Nem annyira az, mert hiába erősítjük meg a hálózatokat, hiába csinálunk tartalékot mindenből, azért ez egy eléggé sebezhető platform. Figyelj, szerintem, hogyha egy ilyen helyzet bekövetkezik, hogy ilyen nagy probléma lesz a világban, hogy így bedöglik az egész internet, az lesz a legkisebb problémánk, hogy van-e rádió. Ja, most nyilván nem ilyen borzasztó nagy dologra kell gondolni, elég, hogyha vihar kicsavarja az egyik fát az útszélén, és elvágja. Idén meg is történt, ugye, amikor igen. lerepült gyakorlatilag fél Magyarországról a háztető igen. egy ponton, és akkor is a rádió nagyon hasznos tudott lenni. Viszont ami nagyon érdekes még, hogy a fiatalság hogy áll ehhez hozzá, mert nyilvánvalóan mi nagyon elfogultak vagyunk most, mint rádiósok, viszont Török Laura kollégánk segítségével kicsit beleláttunk az utca emberébe, hogy ő mit gondol a rádióról, fiatalokat, tehát itt a 15 és 25 közötti korosztályt kérdeztük meg. Nagyon érdekes, hogy ők hogy állnak a rádióhoz, nem mindenképpen nekünk adnak igazat. Hallgassuk ezt meg most, és akkor utána beszélgetünk erről. A családdal annak idején, amikor még velük éltél, mennyire hallgatott rádiót, és hogyha igen, akkor mikor? Szerintem ez a tipikus, amikor iskolába mentünk reggel, és a kocsiba bekapcsolták, és akkor szólt a Balázsó éppen, vagy valami hasonló, tehát valamilyen reggeli műsor. Otthon volt egy nagyon öreg, kék, szövetmintás hangszóró, amihez volt rádió, és azon hallgattunk ilyen hatalmas muzsikákat. Mi volt az általános rádióhallgatási idő? Hétvégén, mivel anyámék általában dolgoztak hétköznap. Mióta neked van jogosítványod, azóta te hallgatsz az autóban rádiót? Én a kis saját zenéimet szoktam hallgatni, azon belül is még így online se hallgatok rádiót, szóval, hogy így, amiket én előre összerakok magamnak listákat, vagy esetleg YouTube-ról podcasteket, de így a rádiót nem, egyáltalán nem szoktam. Általában inkább online streamekről van szó, YouTube-ról, Spotify-ról, néha Twitch-ről, illetve rádióba, hogyha belefér, akkor a klubrádiót néha szoktam hallgatni. Ha saját autóval megyek, akkor nem hallgatok egyáltalán rádiót, mert akkor a saját zenéimet hallgatom. Ha éppen más autójával megyek, akkor hát kénytelen vagyok a rádiót hallgatni. Szerinted a rádiózásnak a fiatalok körében ma mennyire van egyáltalán helye? Szerintem egyébként lenne helye. Tehát, hogyha belegondolunk abba, hogy igazából most is kvázi mindenki rádiót hallgat azzal, hogy podcasteket, meg ilyesmiket benyomunk, közben sétál, akkor ezt ugyanezt akár egy rögzített csatornán is meg lehetne tenni. Szerintem nem hallgatnak rádiót, pont azért, mivel inkább a saját zenéiket hallgatják abban a sorrendben, amiben akarják, úgy, ahogy akarják, amikor akarják, tehát inkább hallgatják a saját zenéiket az emberek. Egy rádiónak azért általában vannak beszélgetős műsorai, az miért esik ki a körből? Inkább hallgatnak az emberek podcastet, és ugyanaz van, mint a zenéknél, hogy inkább hallgatják azt, amit szeretnének, mint sem egy ilyen random adást a rádióba. Mik azok a témák, amik téged egyébként foglalkoztatnak annyira, hogy mondjuk podcastként is megnézed őket? Ezeket vajon le tudná játszani egy rádió?
Abszolút, szerintem voltak is rá példák. Testépítésről is volt, szerintem Kati Béla biztos, hogy volt bármelyik rádiónál, meg egyébként autós témával kapcsolatban, de hát ezek is szerintem azért relatív sok embert mozgatnak. Szerintem elsősorban még most nagyon-nagyon elfoglalkoztatják a fiatalokat, az elsősorban a közélet, a zenei, kulturális rendezvények, főleg olyan szempontból, akik most éppen befutnak, akik most hallgatottak, sportrendezvényekről, sporteseményekről, testépítésről, sportolásról, autókról, tehát elsősorban nem hinném azt, hogy a fiatalokat más érdekli, inkább maga a megközelítés, illetve az, hogy melyik személyek adják ezt elő. Hú, hát ezért ez egészen sok minden olyat tartalmazott, amire én sem számítottam, hogy igen, benne lesz. Ez a testépítés, mint téma, ez egyébként engem meglepett, hogy ezt ketten is kiemelték. Itt én, hogyha jól vettem ki, de mondjátok, hogyha rosszul gondolom, szerintem itt az a helyzet állt elő, hogy akiket megkérdeztek, illetve hát akiket Laura megkérdezett, ők inkább azt hiányolják, hogy nem elég színes, tehát nincsen választék, amiből ki tudják választani, hogy mit hallgathassanak. Nyilván az egy abszolút üthetetlen és foghatatlan érv, hogy ha valamit konkrétan meg akarunk hallgatni, akkor arra bármilyen internetes platform jobb lesz, hiszen most azt mondom, hogy meghallgatom, és akkor meghallgatom. Ellentétben a lineáris műsorszórással, amiben nem nagyon lehet visszapörgetni, nem nagyon lehet megállítani. Ez tény és való. Viszont szerintem a kínálatnak a növelésével el lehetne oda jutni, hogy például, ahogy 20 évvel ezelőtt, ha körbenézünk a budapesti rádiós piacon, egészen kevés olyan szubkultúra volt, akit valami nem szólított volna meg. Igen, és már csak azért is egyébként szerintem jó lenne a kínálat növelése, mert az, hát ugye az állandóan egy versenyhelyzetet generál, hogyha több hasonló kompetenciájú, bármi most esetünkben rádió lépne porondra. Szóval biztos, hogy a már jelenlévő rádióknak is adna egyfajta boostot, hogy fejlődjenek, tovább lépjenek, és nem maradjanak feltétlenül ugyanabban a mederben, amiben akár évek óta vannak már. Teszem azt akár egy kényelmes helyzetben, mert megtehetik. De nekem egyébként megütötte a fülemet az, amit érintettem is, hogy amikor az egyik válaszoló mondta, hogy nem lennének-e olyan podcastok, amik rádióként meg tudnának szólalni, és azt mondja, hogy miért is ne. Hát ez egy oda-vissza működő játék. Van egyébként olyan rádió, aki úgy adja el a podcastokat, hogy itt most podcastokból válogatunk rádióműsorként. Igen. Ez egy kicsit fura, mert ez szerintem visszafele kell, hogy működjön. Tehát a rádióműsort, hogyha elkészítjük, azt podcastként vissza lehet hallgatni. A miénk is egyébként egy ilyen műsor lesz, úgyhogy minket is vissza lehet majd hallgatni, illetve azokat csak a miénk egy élő podcast, és majd rádióként lehet visszahallgatni. Az erre varjatok gombot. De amúgy még az is egy szempont, hogy az internet meg az egésznek a demokratizálódása által nagyobb teret nyertek az explicit tartalmak, és ez a szöveges tartalomra is igaz, meg a zenére is igaz, hogy mivel már nem a rádióból ismerik meg az emberek az újdonságokat, hanem a Spotify-ról, ott tele lehet bármennyi káromkodással, meg van jelölve egy explicit, és hát a rádiók akármennyire is szívesen játszanak őket, zárójel szerintem nem is akarják játszani, de majd ez mindjárt futunk ezzel is egy kört, nem tudják, mert nincsen belőlük radio version. Ez abszolút így. És a szövegessel is, bocs, ugyanígy van, hogy rádióban nem mondhatsz ki akármit. Nem mondhatsz ki akármit úgy, ahogy azt így szeretnéd, miközben egy online műsorban nagyobb eséllyel így oda mondják az emberek. Mi is vitatkoztunk ezzel, hogy például ebben a mai adásban szabad-e a káromkodás. És ebbe is megoszlott közöttünk így Igen. Igen, és nem csak feltétlen ilyen etikai kérdések állnak fenn a rádiónál, hanem ugye nagyon kőkemény szabályokkal megvan az mondva, hogy mit, mennyit, hogyan lehet és kell mondani, úgyhogy nyilván ilyen szempontból sincsenek könnyű helyzetben. Ez mind a számokra, mind a szövegre igaz egyébként szerintem. Igen, és azt tegyük hozzá, hogy ez szerintem a rádiónak egy hatalmas nagy hibája, hogy leszoktatta például a hazai előadókat a rádiókompatibilis zenekészítésről. Ez egy végtelen nagy probléma, és hogyha megnézzük például a zenében elsős Petőfi Rádiót 2021-2023 közötti időszak, rengeteg feltörekvő magyar együttes előadó került be adásba, vagy cenzúrázott dalokkal, vagy pedig olyan dalokkal az albumról, amiket érdemes volt, vagy amiben nincsen ugye káromkodás, és hogyha az embernek
létrejön egy ilyen platform. És akkor ugye a Petőfi Rádió abszolút ez a platform volt, tehát akkor ott voltak a social médiában mindenhol, meg volt a saját DJ műsoruk, ugye akkor került ki a hajóra is, az E38 hajóra a stúdió, tehát akkor ez egy jó platform volt, egy jó felület, érdemes volt rá gyártani. Így, hogy most jelenleg Magyarországon nyilvánvalóan a Petőfi Rádió továbbra is a magyar előadókat támogatja, és egyébként vannak is koncertek majdnem minden nap, élő koncertek még hozzá. Ez abszolút jó, viszont az a helyzet, hogy ez egy platform, tehát egy rádió, amiről beszélünk, az összes többinél pedig inkább ilyen kötelezettség jellegű a magyar zene, mint sem egy ilyen érvényes dolog, amit így szívesen mutatnának be a hallgatóknak. Érkezett közben egy komment YouTube-on, Andrea írta nekünk, hogy van egy régi rádiós mondás, a rádiózáshoz fel kell nőni. A fiatalok még nagyon másra fókuszálnak. Vakond, neked mi a véleményed erről? Egyrészt biztos, másrészt az előzőekhez kapcsolnék inkább, hogy az, hogy ennyire szabadon lehet egy podcastban például fogalmazni, illetve a rádiónak vannak kötöttségei. Ez vezetett szerintem egy jó értelembe vett anarchiához, de kérdés, hogy ez előre viszi a dolgot, vagy sem. Tehát én érzek abban valami jó dolgot, hogy valahol vannak határok, valahol vannak kötöttségek, amit pontosan egy rádió és egy rádióban való megjelenés adott. És amit említett az előbb Dani, hogy leszoktatta a rádió kompatibilitásról a zenészeket. Hogy ez nem biztos, hogy jó. Nem biztos, hogy ez az iránya az, ami felé menni kell, függetlenül attól, hogy persze a mérleg másik oldalán meg a szabadság van, a teljes szókimondás van, és a teljes korlátlanság van, amit én az előbb anarchiának fogalmaztam. Között valahol kell teremteni egy egészséges egyensúlyt. Abban igaza van a Daninak, hogy a rádiózás is tehet róla, hogy leszoktatta a zenészeket erről, mert én bár mondjuk, én nem bújom annyira a külföldi példákat, mint mondjuk Dani, de azért Dani nekem szokta mesélni, hogy például mondjuk Nagy-Britanniában hogyan működnek a BBC-nek bizonyos rádiói, és azt hallom, hogy ott azért más a hozzáállás, és én azért nagyon sok fesztiválra járok, és pontosan látom, hogy kik azok a magyar előadók, akikért megőrülnek a fiatalok, a 10 évesek, a 20 évesek, akik nagy színpadon vannak, akiket hallgatnak, akikkel fotózkodnak, akikért rajonganak, és ezek az emberek nem szerepelnek a rádióban. És igaza van a Daninak abban is, hogy tényleg még az a 4 évvel ezelőtti Petőfi volt az így a hazai palettán, ami még inkább megjelenített őket, aztán az is megváltozott, tehát szerintem most nem akarok igazából átmenni ilyen shit-talk showba, hogy most így elkezdek egyenként rádiókat fikázni, mert az nem lenne elegáns egy ilyen évfordulón, de sajnos azt látom, és akkor most nem egy rádióról beszélek, általánosan, hogy nem a releváns előadókat vonultatják föl, hanem vagy az van, hogy az aktuális ilyen TV2-s vagy RTL-es tehetségkutatóknak a résztvevőit, mert hogy valahol játszani kell azokat a dalaikat, vagy egyéb érdekek mentén, vagy valakit egy ilyen alternatív dimenzióba felvonultatnak, mint hogy hát van ilyen tévéműsor is, hogy az évdalát megválasztja egy négy fő zsűri, meg néhány SMS szavazó, és túl nem az évdala, akit ott megválasztanak, de utána a rádióban egy éven keresztül mondják, hogy és itt az év előadója, meg az évdala, meg ugye még osztogatnak ilyen díjakat is most, tehát van Petőfi díj, meg fonogramdíj, és ott se érzem azt, hogy tényleg azok kapnák meg, akik tényleg mondjuk az év női előadója, vagy az év férfi előadója, vagy az év zenekara lennének, és a Juhász Bálint interjúban mondott a Bálint még egy érdekes észrevételt, hogy mintha megragadt volna a magyar rádiózás a 90-es meg a 2000-es években, és ebben szerintem igaza van, hogy mintha még mindig azt a receptet akarnánk megcsinálni, hogy nyomatjuk a David Guettát, meg a Pinket, meg a Shakirát, és akkor közöttük néha benyomunk egy ilyen Rácz Gergőt, vagy Trabanton szállni élvezet, vagy nem vagyok James, nem vagyok Bond, mert amikor én az autóba rákapcsolódom, mondjuk vidéken főleg, tehát az országos
rádiós frekvenciákat nézem, akkor ezt kapom. Budapesten nyilván már vannak színfoltok, tehát hogy amikor Pesten autózom a rakparton, akkor azért oda kapcsolok egy jazzire, vagy a Tilósról, sokat beszéltünk már, de azok ugye hát egy szűk keresztmetszet. Na jó, de ha meg általánosan nézzük, akkor kétféleképpen lehet rádiózni. Vagy szerelemből, vagy pénzért. És abban a pillanatban, hogy a rádió mögé oda teszel bármilyen gazdasági modellt, az alapvetően meg fogja határozni azt, hogy mit játszol a rádióban, mennyit fogod játszani, és hogyan fogsz tudni belőle megélni. De tök jó, hogy ezt mondod, Sanyi, mert nagyon fontos dolgot mondtál, és az Izil beszélt erről a Dani interjújában, hogy igen, hogyha pénz és hallgatottság kell, és ki kell szolgálni a népet, akkor miért nem azokat játsszuk tényleg, akiket az emberek tényleg szeretnek, és miért azokat, akiket 25 éve is játszottok a Danubius rádión. Na jó, ha viszont azt játszod, amit a nép szeret, akkor nagyon rövid úton el lehet jutni odáig, hogy több millió légy nem tévedhet. Egyébként most csak így eszembe jutott, hogy szerintetek, hogyha most nagyon a zenei kérdésről beszéltünk, szerintetek megoldaná az a rádiós, vagy többen hallgatnák a rádiót itt, hogyha mondjuk a zenéből nagyobb vagy színesebb paletta lenne? Azért kérdezem ezt, mert például az Egyesült Királyságban tényleg nagyon ráfeküdtek arra, hogy a brit előadókat támogassák. Ott be lehet hívni, mondjuk egyébként egy nagyobb piacról is beszélünk, tehát ezt ne felejtsük el, hogy, igen, ez nagyon fontos. Hogy azért a brit zenei piac sokkal nagyobb, de hogy ott nyilvánvalóan nagyon jó tartalom az, hogyha egy reggeli műsorban elsőként mutatnak be egy dalt, amit ott élőben játszanak el például. Szintén olyan DJ-k vannak, akik különleges mixeket készítenek, és ezek nem úgy nagy DJ-k, mint ahogy Magyarországon, hogy hát jól játszotta le a David Guettának 82-ére ugyanazt a dalát. Szegény David Guettát mindig kiemeljük ebből, de lehetne bárki. Hanem ott tényleg olyan nevek vannak, akik mint karakter DJ-ként nagyon népszerűek. Szerintetek megoldaná az, hogyha a zenei palettánkat, a rádiós zenei palettát egy kicsit nagyobbra nyitnánk, és több minden beleférne? És csak ez lenne ezzel a probléma? Vagy csak ez a zenei kérdés a probléma? Ha én most a Petőfiben dolgoznék, én behívnám a Mollywoodot. Egyébként az biztos, hogy amit ugye meg a Weiss Matyi mondott, hogy a social média nélkül nem működik a rádió napjainkban, és itt a kettőnek a kapcsolatában bizony vannak ilyen kereskedelmileg úgymond kifizetődő vendégek, mint például Mollywood. Aki esetleg nem tudná, Mollywood egy körülbelül 10 pár éves 22 éves? Akkor 1000 bocsánat, tehát egy 22 éves rapper srác, aki kifejezetten szabadszájúan beszél, és nagyon érdekes stílusa van. Nem annyira rapper szerintem. Igazából nem is tudom, hogy ezt a műfajt minek lehet mondani, amit ez egy új dolog. Ez egy új dolog. Ez az autotune simogatás. A lényeg az, hogy iszonyatosan megosztó a karaktere, nagyon-nagyon nagy téma. De szerintem pont ezért sikeres egyébként. Meg egyébként egész sokan a mai szcénából azért sikeresek, mert nagyon megosztó karakterek, és hát nyilván ez a rádió ellen beszél, mert amit mondanak mondjuk a dalszövegeikben, meg amilyen megnyilvánulásaik vannak, emiatt nem kerülhetnének be, vagy nem is kerülhetnek be a rádióba nagyon gyakran. De ugye ezek a tehetségkutatók is szerintem nem véletlenül mennek, mert ugye említetted azt, hogy az Egyesült Királyságban azért van egy nagyobb piac, amiből lehet meríteni, és itt is gondolom az lenne a cél, hogy legyen miből meríteni, de hát azért nyilván itt nem ritka jelenség, hogy ilyen tiszavirág életű zenei karriereket látunk, hallunk. Nem vagyok benne biztos, hogy ez megoldaná. Az biztos segítene rajta, hogyha egy kicsit a rádiók úgy általában véve nyitottabbak lennének ezekre a fajta előadókra is, de ahogy arról korábban beszéltünk, ez a szabályoknak a hibájából? Nem feltétlenül hibájából, mert nyilván megvan az oka, hogy ezek a szabályok Viszmajor helyzet. Igen. Tehát, de lehetnének, tehát hogy a szándékot egyébként nem érzem annyira. Tehát, hogy még akár ezen a keretrendszeren belül is azért lehetne egy kicsit. Szóval vagy szigorú szabályok vannak, vagy ők kerülnek porondra, de hát nehéz kérdés. Vakond szeretne hozzászólni. Herceg Zsoltinak a hozzászólásait szeretném
felolvasni. Ti a fiatalokról és a zenéről beszéltek, de a statisztikák szerint 25 év felett, mivel kitolódott a tényleges gyerekkor, ugrásszerűen megnő a közélet, úgy általában a világ iránti érdeklődés. Ma már a formátum mindegy, rádiósként én is sokat írok hírportára, adják a műsorom a YouTube-on, felkerülnek a beszélgetéseim podcastként mindenféle megosztóra, mert hogy a tartalom a lényeg, nem a forma. Egyrészt én nagyon egyetértek Zsoltival ebben, másrészt megelőzött kettővel, mert pont ezt akartam mondani, hogy nagyon beszűkültünk az utóbbi 5-10 percben a zenei műsorokra. Igen. De ugyanezt tudom elmondani a szövegesre, tehát erről is beszéltünk már, hogy velem egyidősek, meg nálam fiatalabbak, közélet, meg világ iránti érdeklődést, ezek a YouTube-os műsorokból, tehát, hogy Fókuszcsoport, Partizán, Telex After, mik vannak még? Hát van bőven. Viszont egyébként lassacskán szerintem zárjuk le ezt a beszélgetést. Nagyon hosszúak leszünk, ez közszolgálati arányban nagyon jó lenne, de mivel most nem kell senkinek sem megfelelni. Egyedül Hoztam nektek egy dalt. Igen, a Peti hozott nekünk egy dalt. Mit hoztál nekünk? Nem én énekem, a belga. Hanem a belga. Csak pedig azzal körbeérnénk, mert ugye úgy kezdődött a rádió, hogy nem voltak szalagok, meg tárolóeszköz, amiről tudtunk volna Én leszek az új Marccal János. Igen. Vakondot, Bodonyi Dánielt, Kovács Bencét és Klokbalog Pétert hallottátok. Sikeres 100 évet mindenkinek. Találkozunk 100 év Puszi. múlva. Találkozunk 100 év múlva. Igen. Századó.